De az Audi Hungária a 2020-as teljesítménye után 6 milliárd eurónyi osztalékot, azaz tiszta hasznot vett ki a saját cégéből, és profitként vagy osztalékként dugta bele a cég tulajdonosok zsebébe. Ez a 6 milliárd euró egyébként 2000 milliárd forintnak megfelelő összeg, de hogy még közelebbit mondjak, ez a magyar nemzeti össztermék 4%-ának megfelelő pénz. Tehát, hogyha csak az Audinak, és mondom csak az Audinak, amelyik egy a sok közül, meg akkor is, ha a legnagyobb, ha csak az Audinak ekkora összegre futja, és még emellett akkor aztán a többi gigantikus magyar cég hasonló összegeket rámol ki ebből az országból, akkor utána senki ne kérdezze tőlem, hogy vajon miből lehetne a 250 ezer forintos havi nettó minimálbért kifizetni. Hát abból, amit az emberek, amit a magyar dolgozók megtermelnek. Bőséggel jutna a 250 ezer forintos nettó minimálbérre. Osztozkodás kérdése az egész, és nem tűrjük tovább azt, hogy Magyarországon a magyar melóst a tőkések, a nyugati és a magyar cégtulajdonosok ilyen szinten kirabolják, kizsákmányolják. Veled vagyunk.